Csatlakoznak ünnepségünkhöz. Mint azt már említettem, városunk az év minden szakában jellemzően szívesen jótékonykodik, és így karácsony közelettével pedig még inkább összefog polgár. Az interneten futó igen népszerű kezdeményezés városunkban is kedvező visszhangra talált, így Domonkos Dóra szervező segítségével megvalósulhatott és átadásra kerül városunkban is jótékonysági kupakgyűjtő szív. Itt az Ady Endre Művelődési Központ és Könyvtár előtti téren. Felkérem Domokos Dórát, hogy ossza meg velünk a kupakgyűjtő szív megvalósításának történetét. Köszönöm. Kedves polgáriak! A polgári szívküldi kupakgyűjtő létrejöttének kezdeményezője. Pár mondatban szeretném ismertetni önökkel, hogy miért éreztem azt, hogy polgáron is megvalósulhasson ez a szív. Több pontján különböző papírdobozokba gyűjtötték a kupakot, és azt gondoltam, hogy ha ezt egy nagy szívbe tennénk, akkor sokkal hatékonyabb lehetne a gyűjtés. Először Kovácsné Hamar Éva önkormányzati képviselővel beszéltem az ötletemről, a javaslatomról és a megvalósításról. Miután megkaptuk az engedélyt a polgármester úrtól, amit ezúton is köszönök neki, megkerestem a Tiszaújvárosi Brassai Sámuel szakképző iskola igazgatóját, aki szintén készséggel állt rendelkezésünkre, így az iskola 10. heggesztő osztálya gyakorlati óráikon belül megkezdhette a munkálatokat Orosz István segítségével, amit ezúton is köszönünk neki. A szív nem csak városunk arculatát szépíti majd, hanem jelképe lehet a közös összefogásnak is. Környezetvédelmi szempontból is hasznos, hiszen tehermentesíthetjük a környezetünket ezektől a nehezen lebomló kupakoktól. Az első kitűzött célt a Polgári Napsugároboda csoportjainak segítése, műanyagfektetők, kültéri és beltéri játékok beszerzésének támogatása lesz, ezekért gyűjtünk először. Most pedig szeretnénk köszönetet mondani a gyerekek önzetlen munkájának, illetve osztályfőnöküknek, Orosz Istvánnak, aki irányította a munkálatokat. Kovácsné Hamar Éva képviselőasszonyt, hogy adja át a gyerekeknek polgárváros ajándékát. Elsőként Lőrinc Márk. Este Máté és Kádó Péter, köszönjük szépen a munkátokat! Továbbá szeretnénk köszönetet mondani a polgári városgondnokságnak, akik az anyagszükségletben, a szállításban és a szív felállításában nyújtottak nagy segítséget. Köszönjük szépen a munkájukat! Most pedig szeretném felkérni a Polgáriak a Városért Egyesület elnökét, Pap Imrét, hogy fogadják örökbe a szívküldi kupakgyűjtőt, és a továbbiakban végezzék el az üzemeltetéssel járt feladatokat. Remélem, hogy közös munkánk során sokszor tudunk adományozni a polgári lakosok összefogásával. Szeretettel köszöntöm én is az itt megjelent lakókat. A Polgári Városért Egyesület tevékenységétől nem áll távol az ilyen munka, amire most vállalkozunk. Én ezennel tisztelettel átveszem a működtetését ennek a műtárgynak, és remélem, hogy minél hamarabb megtellik,
Remélem, hogy jó célt szolgálunk, és a jó célért érdemes összefogni. Köszönöm én is az alkotóknak, a szervezőknek, és minden egyéb embernek, akinek köze van ehhez a műnek az elkészítésében, szervezésében, lebonyolításában. Ezennel átveszük a működtetést. Köszönjük szépen! Most pedig megkérném a három gyermeket, hogy ünnepélyesen vágjátok át a szallagot a szíve. Köszönjük szépen! Kedves megjelentek, engedjétek meg, mi két embernek szeretném megköszönni azt, hogy ma itt lehetünk, és hogy ez a szív itt a hátam mögött áll. Az egyikük a férjem, Kovács Norbert, a másikük pedig Kovácsné Hamar Éva. Köszönöm szépen a munkátokat és a segítségeteket! Akik felhívásunkra hoztak magukkal kupakot, akkor megkérném, hogy kezdjük el a kupagyűjtő megtöltését. Elsőként dr. Faragóné Bíres Editet szeretném felkérni, a polgármester asszony, hogy a tanodába összegyűjtött kupakokat a gyerekekkel kezdjék meg bedobálni. Önöket pedig arra kérem, is gyűjtsék a kupakokat, és hozzánk ide nekünk, hogy közös összefogással tudjunk segíteni. Mindenkinek boldog karácsony várást kívánok! Köszönjük szépen Dórának a szervezést, és a megvalósításban résztvevőknek pedig a segítséget. Köszönjük szépen elnök úrnak, hogy átadta a létesítményt és megosztotta velünk gondolatait. Ünnepségünk zárásaként pedig, miután a gyerekek megtöltötték ezt a szívet kupakokkal, és mindenki, aki arra gondolt, hogy most eljön és tovább tölti ezt a szívet, utána várjuk önöket a második adventi gyertyagyújtó ünnepségre. És kérem, hogy fáradjunk át közösen a város nagy adventi koszorújához. Szeretettel köszöntöm polgárváros lakóit a második adventi gyertyagyújtó ünnepségen. Makrai R. László Karácsony felé félúton című versét Tar Antal előadásában hallhatják. Makrai R. László, Karácsony felé félúton. Ha úgy érzed, sosem múlik el sötét árnyú rossz kedvünk tele, gyermekszemekbe néz, és észrevétlen egy angyal válladra száll le. Füledbe halk csillagdalt zümmög, szárnyál simítja lágyan arcodat, mézámot csókol fáradt pilláidra, felejtett hasztalan, meddő harcodat. És álmodban gyermek leszel újra. Tiszta havú karácsony megérint, csillagszórós hittel vágysz az újra, ártatlan, s tiszta vagy megint. Kinyújtod másnak segítő kezed, szemeddel biztatsz, útra készített fáradt lábad, fásult életed. S botladozva, elesve még, a csillagot végre újra megleled.
Köszönöm szépen. A mai vasárnapon meggyújtásra kerül a második gyertya az adventi koszorún. Ez a gyertya a reményt szimbolizálja, és azt üzeni, hogy eljött az ideje, hogy abból az erőből, ami a sajátunk, másoknak is adjunk. Önzetlenül, és pusztán a segítő szándék vezérelje minket. Nem kell nagy dolgokra gondolni, egy kedves szó, egy apró mosoly, vagy bármilyen más gesztus megteszi, és jól eshet. Városunk egyesületei, civil szervezetei, helyi vállalkozói és magánszemélyek is példás módon igyekeznek, hogy könnyebbé tegyék a rászorult embertársaik életét. Én arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy az anyagi segítség mellett mennyire fontos az, hogy jól bánjunk egymással. A sok munka, a készülődés, üdvös fáradalmai mellett próbáljunk türelmesebbek, toleránsabbak, megértőbbek lenni a körülöttünk élőkkel, és törekedjünk a jóságra. Felkérem Pap Máriát, a Polgáriak a Városért Egyesület tagját, oszta meg velünk adventi üzenetét. Kedves megjelentek! Ismét vége felé közeledik egy naptári esztendő, advent, karácsony, szilveszter, új év. Lázas készülődések időszaka áll küszöbünkön, de még mielőtt magával sodorna az ilyenkor már megszokottá vált menetrend szerinti áradat, álljunk meg egy pillanatra. Figyelmünket fordítsuk a lelkünkre. Vallási meggyőződéstől függetlenül mindenki készül a karácsony ünnepére. A különböző tartalmak mégis egy valóságra irányítják figyelmünket, a szeretetre. A szeretetre, amely most jobban előtérbe kerül, mint az év többi időszakában. A karácsony ünnepét megelőző 4 hetes időszak az advent, ami az Adventus Domini, az Úr érkezése kifejezés magyar megfelelője. Várakozni lehet passzívan, például orvosi rendelőben, egy forgalmi dugóban, de az aktivitás is ugyanúgy jellemezheti. Ha vendéget várunk, takarítunk, főzünk, mosunk, ünnepő ruhába öltözünk. Az adventi előkészületünk aktív formája, lelkünk, kapcsolataink rendezése. Kiváló alkalom ezen időszak a félreértések, a megbántások tisztázására. Mivel a szeretet nagy lelkű és bátor, nincs értelme azon gondolkodni, kinek illik vagy kellene kezdeményezni. A megbocsájtás másik aranya, én magam. Nem csak embertársaimnak bocsájtok meg, hanem saját magamnak is. Elfogadni és szeretni magunkat, hibáinkkal, múltunkkal, gyengeségeinkkel együtt. Milyen nehéz is sokszor együtt élni múltbéli hibáinkkal, elhibázott döntéseinkkel, amiken nem lehet változtatni. De akkor és ott nem véletlenül döntöttem úgy, és végül is a változás a fejlődés jele. S ma már talán másként látom akkori helyzetemet. Végül bocsássunk meg Istennek. Bocsássunk meg neki, hogy nem olyan, amilyennek mi szeretnénk. Nem kérhetjük számon még egymástól sem, hogy egy dologról éppen azt gondolj, amit gondolsz. Istenre ez még inkább igaz. A megváltó elküldésével Isten értelmet adott az ember életének. Nekünk mindnyájunknak az a küldetése, hogy reményt tápláljunk a közöttünk élő társainkban. Sokakban nem is tudatosul a reménytelenség, csak rosszul érzik magukat, félnek, indulatosak és elkeseredettek. Végezetül Juhász Gyula versével kívánok mindannyiótoknak, magam és a Polgárváros Fejlődését Egyesület nevében erőt, lelkesedést, szép adventi készülődést és meghitt boldog karácsonyt. Juhász Gyula, ilyenkor, decemberben. Szép tündérország,
támad föl szívemben, ilyenkor decemberben. A szeretetnek csillagára nézek, megszáll egy titkos, gyönyörű igézet. Ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, s amit az élet vágott, beheggeztem sebemet a szívemben, és újra hiszek az égi szeretetben. Ilyenkor decemberben. És valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorúan nézek. A kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, és higgyük rendületlen, és ne csak így decemberben. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen a megható és tartalmas ünnepi gondolatokat. Kedves jelenlévők, perceken belül felszikrázdik az adventi koszorún a második gyertyalángja. Felkérem pap Máriát és pap Imrét, a Polgáriak a Városért Egyesület tagjait, hogy gyújtsák meg városunk adventi koszorúján a második gyertyát. Nem csak a kupagyűjtő szívet fogadta örökbe ma, hanem nagyon finom süteményeket készítettek önöknek, fogyasszák őket szeretettel, teával, forralt borral is várjuk önöket a pavilonoknál, valamint várjuk önöket jövő héten, 15-én vasárnap is, a harmadik adventi gyertyagyűjtő ünnepségre és az előtte lévő 16 órától kezdődő karácsonyváró gálára, ahol kis közösségünk, városunk csoportjai, intézményeink csoportjai lépnek föl. Várjuk önöket szeretettel, akkor is remélem nagyon sokan leszünk. Viszontlátásra, szép estét kívánok!